Hali! Sziasztok! Hi! Tesi óra van, és hideg van, és esik a hó. És nyakomba szett hógolyóval. Hanyadika van? Január 8-a. Igen, mert ma írtunk, és most fel van jegyezve a Füzetembe. És megettem a hava. Mi lesz szó? Ez okos volt? Nincsen sokkal nagyobb hó ott, mint itt. Hát jó van. Kitém! Nem, most rá van fagyva lenni. Elvágja az ujjamat! Sütbe vágom! Nem. És ez egy